És bocsánatot kérek a nagy hangszintemé, már nem bírom, hazamegyek egy kis lyukba, amit én csináltam. Hagyjál, most menj el, Röcskös, most mindenki adjon. Megvárom az ember. Most is a bátyához megyek ki a temetőbe, annyi a fájdalmunk. Jaj, nem dobtam le, bocs, bátya. Be kell menni a polgármesterhez, ott kell nem megyek. A polgármesterhez. Akkor már öngyilkosság, keringet, öngyilkossági gondolat keringet sok szó. Azt mondom, nem szabad meghalnom. Mert ott áll a gyerekem, akit fel kell nevessek. Még te meg! Olyan biztos vagyok! Hallgass, gyere vissza! Hallod? Lássátok, hogy kinevetik az embert, hogy ha-ha, ez egy bolond, de az a bolond őszintén megmondja. Persze, hogy kinevetik a... Kinevetik az embert, de nem érdekel, a kinevetnek. Mert elmondom a lelkemnek a gondját. Szeretném, hogyha ezt továbbítanátok, mert az évattok, a média azért van, hogy az embereknek a gondját és problémáját megoszta a várossal. Mi folyik itt? Köszönöm szépen. Többet nem is szólok. Igen. Tisztelettel, kedves uram,